You ran high into the blue. Like this, didn't feel. I want you, I want you, I want you. Kilőttek rozsír, anyád hogy van? Állam, neked vagyok recsita. Nem tudod finom, ám mit képzel ki vagy? Büdös indiai cigár, ki vagy te? Te sutyó, romogágyó. Te kovászos udi, te kobi udi. Akar nem érdemes csicska állat. Normális vagy mond, erősen kézen. Ó, bebben, bántottan erzikét, amit képzelt a barom sekte állat. Hogy hirtelen kiherél, akkor az a kolbis ráci lesz, hogy belegördel. Nagyon nem. Nagyon nem. Nagyon mégsem, csak egyszerűen golyóid nem lesznek. De nópara, majd golyó nélkül is élni fogsz. De nópnek. Taps. Köszönöm, köszönöm. Valaki tapsoljon már, hé. Mindkettőnket. Na, de jó. Jó, na.